Indiában, hol éjjel a vadak zöld szeme cikkan át a dzsungelen, mikor dédapa is kicsi volt még, élt egy nagy fejedelem. Parancsot adott, büszkét, szigorút. Fogjon mindenki szerszámot, oda, hol a lombzenére táncot lejt a hold, épüljön 700 ékes palota. 700 ékes palota közé kincstárat vasból rakatott, s a napot akarta ráveretni, mint óriás tüzes lakatot. Hiába szörnyett el a nép, s kérlelték vének és papok, ami égi ne hozd a földre, a kapupántja kérte a napot. Feszült létre a felhőszélihez, megbillent az, a létre leszakadt, fogtak sasokat könnyű szekérbe, a hámot szétszették dalos madarak. S még sürgött, irtózva serénykedett a dolgos népek megdöbbent zöme, kisült a vetés, kigyúlt a város, kicsordult a nap lángos özöne, mint a zuhatag hult alá a tűz. Álva száradt el a fejedelem, s a 700 palota helyét elfoglalta az őserdő egy hűvös éjjelen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, harcokban, bűnökben, szennyekben rád tekint árva világot. A te neved megszenteltesség, a te legszebb neved, békesség. Jöjjön el a te országod. Véres a földünk, háború van, s kezed sújtását sejtjük, Uram, s mondjuk, de nyögve szomorúan, add, hogy mondhassuk könnyebben. Legyen meg a te akaratod, mint angyalok mondják mennyekben. Előtted, Uram, a hón java, s hújjon a lomb, csak éljen a fa. De vajon a legkisebb lombot nem őrzi-e atyai gondod? Nem lenge az utolsó fürtön is áldva, miképpen mennyekben, azonképpen a földön is? Megráztál, nem lehet szörnyebben, már most, ami fánkon megmaradt, őrizd meg őszig a búzsgaljat. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, s gyermekeinket növeld békére. Ha bűn, hogy lábunk ma vérbe csúszik meg, értük az, és bocsáss meg a mi bűneinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétetteknek. A gaz tiéd büntetni. Milyen csak az, hogy védelmezzük a mieinket, és ne vigy a kísértetbe minket, hogy ártatlanságunk tudatát, mint drága páncélos inget őrizzük meg bár véresen, hogy át ne hasadjon sohasem. Jaj, aki ellenünk mozdul, megvívunk készen bármi csatát. De szabadíts meg a gonosztul, mert tiéd az ország, kezedbe tette le sorsát, te vagy a legnagyobb erősség. Ki neveden buzdul, bármennyit küzd és vérez, előbb vagy utóbb övé lesz a hatalom és a dicsőség. Langy apókát kerülget az örvény, kacsát szárít a napheve. Ködött képez a befúvott levegő. Bőrét ki a fűben hagyja, húsára ásványi üledék torlódik. Előbb a combok hajlatán, majd a vállakon is bezárul a száj. A félelem, mint a szóda, szétfröcsög a betonon. Buborékba botlik a fül, szívesen vesz minden lebegést. Ha öreg leszek, csak a mellúszást fogom gyakorolni. A földeken néhány komoly paraszt hazafele indul hallgatag.
egymás mellett fekszünk, a folyó meg én. Gyenge füvek alusznak a szívem alatt. A folyó csöndes, nagy nyugalmat görget. Harmattá vált bennem minden gond és teher. Se férfi, se gyerek, se magyar, se testvér. Csak megfáradt ember, aki itt hever. A békességet szétosztja az este. Meleg kenyeréből egy karaj vagyok. Pihen most az ég is, a nyugodt marosra, s homlokomra kiülnek a csillagok. Miért legyek én tisztességes? Kiterítenek úgy is. Miért ne legyek tisztességes? Kiterítenek úgy is. Elült a zaj, a színpadra lépek. Ajtónak dőlve hallgatom, miképpen jelzik visszhangtöredékek, hogy mit mivel az én századom. Szívemet éjjel célba vette, ezer látcső némán rám mutat. Távoztasd el tőlem, ha lehetne, atyám, a keserű méreg poharat. Megbékéltem már ezzel a szereppel, szeretem makacs játékodat, de ezúttal mégiscsak eresz el. Most más darabot játszanak. De a végkifejlet nem változhat. A cselekmény rendje megszabott. Minden farizeusságba dermed. Végig kell élnem. Magam vagyok. Uram, nem bírom rímbe kovácsolni dicsőségedet. Egyszerű ajakkal mondom zsoltáromat, de ha nem akarod, ne hallgasd meg szavam. Tudom, hogy zöldel a fű, de nem értem, minek zöldel, meg kinek zöldel. Érzem, hogy szeretek, de nem tudom, kinek a száját fogja megégetni a szám. Hallom, hogy fú a szél, de nem tudom, minek fú. Mikor én szomorú vagyok. De ne figyelmezz szavamra, ha nem tetszik neked. Csak egyszerűen, primitíven szeretném most neked elmondani, hogy én is vagyok, és itt vagyok, és csodállak, de nem értelek. Mert neked nincs szükséged a mi csodálásunkra, meg zsoltárolásunkra. Mert sértik füledet talán a zajos és örökös könyörgések, mert mást se tudunk csak könyörögni, meg alászkodni, meg kérni. Egyszerű rabszolgád vagyok, akit odaajándékozhatsz a pokolnak is. Határtalan a birodalmad, és hatalmas vagy, meg erős, meg örök. Ó, Uram! Ajándékozz meg csekéke magammal engem. De ha nem akarod, ne hallgasd meg szavam. Én itt vagyok. De hol vagy te, Uram? S hol voltál, amikor kerestelek? Még a borban, asszonyölben, álmok eszmék tömjénködében is csak önmagam találtam. Nem voltál a bűnre mentség, s a büntetés sem. Egyetlen szavam se szólított. Te sem szólítottál. S azt sem hiszem már, hogy te vagy, aki voltál. Kün száll a köd, s megmozdulnak a kőszobrok. Most egy képzelt őszi kertben Európa vonaglik a bika hátán. Apollon nyila még tegezben,
s mosolyogva gondol Marsuászra, lenyúzott bőre kélyes nyers szagára. Kélyek s kínok között vezet az ember, Isten vagy emberek jelölte útja. Csodálod-e, hogy amire befutja, halálvágyjal telik, nem félelemmel? S akármit tesz, ölelve, bár vagy ölve, visszazuhan a káosz anyaölbe. Kutattalak, s nem leltem rád, Uram. Most megpróbálom mégis kitalálni, valaki vagy te, vagy csupán akármi. Sor végre Rénnek jól jöhetsz ugyan, de jobban élsz a vírusban s a rákban, mint a te hozzád esdeklő imákban. S ha megtagadlak, azzal adnék létet neked. Hát nem tagadlak, s végre véged, megszabadultam tőled. Mégis árvád vagyok, Uram, ki várva, várva vár rád. Mert bajok vettek engem körül, amelyeknek számuk sincsen. Utolértek bűneim, melyeket végig sem nézhetek, és számosabbak a fejem hajszálainál. És elhagyott a szívem is. Zsoltárok könyve 40:13. Ez a legnagyobb bűn. Ez a legszörnyűbb büntetés. És a legnagyobb nyomorúság is ez. Elhagyott engem az én szívem is. Ülök a puszta homok közepén, csügged nehéz fejem. Ülök, akár a kő. Lomha kietlen kőmozdulatokkal tapogatom magam. Vadidegenül kutat a kezem a hely körül, hol a szívemnek lenni kellene. Nincs. Nincs. Elszállt, elillant az évek során. Őszökkel, tavaszokkal, bújnökkel, bajokkal, vándormadarakkal. Nem tudom kivel, nem tudom mivel, nem tudom hogyan, micsoda percekkel, órákkal, tolvajokkal, illant el, szökött el, tűnt el, párolgott el. Hagyott el engem az én szívem is. Még néha énekelnék. Egyszer csak a dal torkomon akad. Elfagy, kihűl. Nem érzem szívemet a dal alatt. Szólnék néha egy simogató szót, egyszerűt, tisztát, édest, meleget, vigasztalót. Kimondom, koppan. Érctelenül, csináltan, hidegen. Nem szűrhettem által a szívemen. Magamhoz vonnék néha valakit, közel, közel, közel hozzám a félelmes magányba, de szegedszárnyként visszahull a két kars, visszahull a nagy ölelés vágya. A kitárt karok félszeg ritmusát nem a szív dirigálja. S mozdul a kezem irgalomra is, de nem dobban a mozdulatban semmi. Csak pénzcsillan koldus kezébe tenni, zeng a köszönet, ezer annyit adjon. Nem, csak szívet, csak egy kis szívet adjom. És imára is kulcsolom kezem, úgy esedezem szívetlenül szívért, szárazon adom Istennek magam, hát ha reám bocsátja harmatát, s kinyílik a kőből egy virág. Mert bajok vettek engemet körül, és a bajoknak szeri száma nincsen, és utolértek bűneim, hajszálaimmal el nem hullanak. És elhagyott engem az én szívem is. Nincs. Nincs. Elszállt, elillant az évek során. Ó, bűnök, bajok, őszök, tavaszok, gyilkos órák, rabló pillanatok, suhanó szárnyú nagy sorsmadarak. Hová vittétek az én szívemet? Hozzátok vissza az én szívemet. Szeretni akarok. Létem, ha végleg lemerült,
kímád tücsök hegedűt. Lángot kilehel deres ágra, kifeszül föl a szivárványra. Lágyhantú mezővé a sziklacsípőket kiöleli sírva. Kibecész falban megerett hajakat, verőereket. S dult hiteknek kicsoda állít káromkodásból katedrálist. Létem, ha végleg lemerült, kirettenti a keselyűt, s kiviszi át, fogában tartva a szerelmet a túlsó partra. Vasárnap délután a város meghal egy kicsit, és valahogy sápadtabbak a kirakatok. Vasárnap délután egy igazi fagylalt jól esik, és néha érzek egy régi illatot. Vasárnap délután, a csendes, hosszú ebéd után a mama rámadta mindig a szép ruhát. Az ajtóban még megfésült, és nem hallgatott rám, ha kértem, hadd járjak így egész héten át. Vasárnap délután a lányok arca kicsit szebb, és a nagyfiú ígérte 10-re hazajön. A tánciskolák parkettjén a cipők fényesek, és néhány párnak a figura összejön. Vasárnap délután volt, mikor megismertelek. A bátyád apámmal nálunk sakkozott. Kamaszok voltunk. Sok hülyeséget beszéltem neked, és kipróbáltuk. A szerelem jó dolog. Vasárnap délután talán a harag is csendesebb. Az elvált apa láthatja kisfiát. A vidéki rokonok látogatják az újszülötteket, és farkasréten is elfogy a sok virág. Vasárnap délután volt, mikor viszont láttalak. És újra megtörtént, ahogy egy régi napon. Te sem lettél felnőttebb, én sem komolyabb, és előre tudtuk szeretni jó nagyon. Vasárnap délután az időm csendesen megy el, és néha úgy érzem, már is érkezel. Vasárnap délután az este mindig túl közel, mikor tudom, hogy többé már nem jössz el. Vasárnap délután a város meghal egy kicsit, és valahogy sápadtabbak a kirakatok. Vasárnap délután már régen semmi se történik. Csak néha érzek egy régi illatot. Már egy hete csak a mamára gondolok mindig, megállva. Nyikorgó kosárral ölében ment a padlásra, ment cserényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam, hagyja a dagat ruhát másra, engem vigyen fel a padlásra. Csak ment és teregetett némán, nem szidott. Nem is nézettél rám. És a ruhák fényesen suhogva keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen. Kékítő told az égvizében. A fákra egyre csendesebben rivalt alá a mély felhőtorok. Gáncsot vető borókarengetekben akadtak rá a csordapásztorok. A gornyikhoz levitte nem sokára tarkóra vetve egy szilaj csobán, s megvolt az alkó egy-kettőre. Ára egy korty fenyővíz, s egy marék dohány. A szimentáli borjának fogadta fakorlátos legeltető helyen.
Tőgyén mohon csüngött az Isten adta, és elfeledte, hogy testvértelen. És elfeledte a futó erecskét, mely bukfencet kacagva hányt, s mely hűs homályba fogta gyenge testét, el az uzmos szakálú ős magányt. És elfeledte a forrás kis odvát, melynek tükre csábító titok, s ha eltikkadva megszomjazott, hát napverte langyos vájúból ivott. Kristálytükörben nem láthatta mását, mikor a szarva büszkén ütközött, meg nem sejthette büszke származását, és borjúnak nőtt fel borjak között. És lett pompás agancsú házi állat, vadász szívekbe dobbantó remek, s csodálva nézte rajta, mit csodálnak csodálkozó kiránduló szemek. De nyárutón, mikor a kék havasról omlott a köd, s leszállt az ősz vele, beláthatatlan ködruhás magasból szarvasbőgés búgott a völgy bele. És akkor párát zihált remegve szája, idegen lett palánkos otthona, idegen lett testvére, mostohája, s a ködbe hördült, mint az orgona. Hozd nekem a vers, ami a madárnak, ha leszarja a fehér kerítést. Hozd nekem a vers, ami Maradónának Isten keze. Hozd nekem az Isten verte vers, ami Jan Dítének az elszórt apró pénz. Hozd nekem a vers, egy 5 forintosnyi halhatatlanság. Szívének kamráiban elállt volna az egész emberiség lekvárja. Egy gondolat bánt engemet. Lóverseny nélkül halni meg. Elhervadni lassan, mint a remény, hogy olcsón kapok fiákert oda én. Elfogyni lassan, mint 5 koronád, amíg kijuthatsz a nagy poronát. Ne íj halált adj Istenem, ne íj halált adj én nekem. Legyek pálya, mint 6 ló fut keresztül. Vagy úrlovas, aki tövestől, lóhátról a tribünön ülő hölgyre egy nagyszabású nyaktörés dönt le. Legyek tribünhöz kent kovász, legyek bús falnak ment lovász, mit bánom én csak urason, kint lehessek a nyulason. Ha majd a vasárnapi nép nyüzsög, s a versenytérre lép, piros lóarca, s piros toaletben, s az ajkakról lesz szent jelszó rebben, tippet a népnek, s ha majd kilépnek a tribűnre az eleven grófok, viszont fejünkbe 1000 tüzes srófot srófol a nap, s a sok szalmak alap virít sárgán, mint jó földben a búza, s feltűnés kelt a nőknek blúza, s egyebe. Ó, a szívemet akkor vegye be ostromával a lóversenyi láz. Vigyázz! Rohanj! Bár a bordát kitör, a totalizatőr vár, s már indul az iramas tartól, bár alig látott dr. Schwarztól, aki elibet könyököl, de egy káromlás kinyögöl, s mire ennek kifejezést adtál, úttesteken át fújó paripád, lemarad, amelyikre fogadtál. S jön az este, villamoson szorul az ember teste, gyógszemeden áll 3 kövérhentes, viszont a kocsi levegőtől mentes, s szólasz. A frász törje ki nyersen, ahol csak van még egy lóverseny, a fészkes fene egye meg. Aztán mélabúsan teszed hozzá. Jövőre megint kimegyek. Én nem tudom, mi ez, de jó nagyon elrévedezni némely szabadon. Mint alkonyék felhőjén, mely ragyog, s rajta túl derengő csillagok. Én nem tudom, mi ez, de édes ez. Pillantásod, hogyha megkeres. Mint napsugár, ha villan a tetőn, holott borongó már az este jön. Én nem tudom, mi ez, de érezem, hogy megszépült megint az életem.
Szavai csejme szíven simogat, mint márciusi szél a sírokat. Én nem tudom, mi ez, de jó nagyon. Fájása édes, hadd fájjon, hagyom. Ha balgaság, ha tévedés, legyen. Ha szerelem, bocsáss ezt meg nekem. Égtek a percek, s az égi határon felfedte titkát egy fádüzenet. Porlatt a felhős, mint ócska batáron, táncot jártak az ékezetek. Hallgat a szó most, bokra a mélység. Mitől óvnám még az életemet? Rettegni érte is épp úgy kevésség, mint végigvinni a végleteket. Ördögi szőttes az én kín kabátom, fázik a lelkem, ha azt viselem. Bárhol is hagynám már a sajátom, mint sejtek a rákot, úgy cipelem. Meggyújtok egy szálat, de elfelejtem. A szél szívja el helyettem. Megégetsz, és kiesem ujjaim közül. Veled. Mindent, mi nem ennivaló, megrágtam és kiköptem. Magamtól tudom, mi a jó, s hogy egyre megy, szappangolyó vagy égbolt van fölöttem. És tudom, mint a kisgyerek, csak az boldog, ki játszhat. Én sok játékot ismerek, hisz a valóság elpereg, s megmarad a látszat. Nem szeretnek a gazdagok, míg élek így szegényen, szegényeket sem izgatok. Nem állok én vigasznak ott, ahol szeretni szégyen. Megalkotom szerelmemet. Égi testen a lábam, elindulok az istenek ellen, a szívem nem remeg, könnyű, fehér ruhában.